Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, miről nem beszél, mi az, amit magába tart, vagy ő maga sem tudja, hogy mi történik vele tulajdonképpen, mert hogy energiákat látunk, és azt mutatnak majd a kártyák, és akkor ezt próbálom értelmezni, és ezt következik most, ahogy szoktam, két taró kártyával, és egy harmadik ki nem mondott szerelmes érzések kártyájával nézzük meg, és a írásos lapok, arról beszélek majd, hogy egyébként te mit mondana el. Úgyhogy 3x3-at kérek, tehát mindegyikből 3-3-at, és kezdjük is az elsővel, hogy mi az, amit nem mond el ez a személy, ami történik vele, de nem beszél róla. Mi az, ami történik vele, de nem beszél, nem mondja el. Ez az első. Ez az első kártya, amit itt nem nagyon mond. Nézzük a másodikat, hogy mit nem mond el. Mit nem mond el. Meg volt a második is. És akkor a harmadik, az pedig, amit mégis elmondana. Mi az, amit mégis elmondana, ha tehetné, ha lehetősége volna rá. No, megjöttek a lapok, úgyhogy nézzük is. Az első pakliból kijött a kelyhek 5-ös, aztán az igazság, aztán a érmék 7-es, a másodikból pedig a kardok 7-es, nem jó megvilágítás, nem látom, kardok 4-es, és ez pedig itt a kelyhek 6-osa, az, amelyik ide kijött. Hát van baja, épp elég. Úgy látom, hogy az első lap most valamiért az nagyon-nagyon fontos, mert hogy az egy ilyen nagyon sötét energiát sugall, tehát az ő jelenlegi élethelyzetét úgy éli meg, hogy nagyon-nagyon borúsnak érzi. Valószínűleg olyan körülmények között van, ahol úgy azt látja, azt tapasztalja maga körül, hogy ő kisemmiszték, megfosztották érzelmileg. Neki valamit föl kellett adni az életében, amiről korábban azt hitte, hogy az övé érzelmileg, megint csak így mondom. Tehát például, hogyha ő azt gondolta, hogy neki van, hogy őt szerető család veszi körül, akkor kiderült, vagy legalábbis most úgy érzi, hogy nem is veszi körül, vagy nem is szerető, vagy őt nem szereti ez a család. És ez a kelyhek 5-ös lapa ezt az érzelmi kiborulást tulajdonképpen, tehát amikor az ember úgy kiakad, kész van, sírhatnékja van állandóan, amikor így ezt jelenti a kiborulás, itt most ebben az értelemben használom, hogy ő egy ilyen állapotot él meg ott. Viszont a következő az egy nagy arkánum, és méghozzá az egyetlen nagy arkánum ebben a kirakásban. Ez olyan, méghozzá az igazság, és ez nem az én igazságom, meg a te igazságot, hanem ez az isteni igazságosságnak a alapja, amikor azt éljük meg, hogy megkapjuk azt, ami jár a sorstól. Lehet, hogy nem tegnap követtük el azt a vétséget, aminek a jussát azt ma kapjuk meg. Az is lehet, hogy még csak nem is ebben az életben, hanem korábban, és
És lehet, hogy pont ezért érzi ő azt, hogy igazságtalannak, akár a jelenlegi szituációját, hogy ő neki, amit elképzelt, az, az tulajdonképpen nincs is, mert hogy nem mostanról van szó, nem a mostani adok-kapoknak a helyreállásáról van itt szó, hanem arról, hogy itt ő neki egy olyan szituációt kell megélnie, amikor az isteni rend helyreáll, ugyanis ez az igazságosság, mint mondtam, az ég igazságot jelenti, de egyébként a karma alapját is, tehát ez a karma alapja is, és a karma az nem egy életre vonatkozik, hanem azok életeken átívelő igazságoknak a közvetítését jelenti tulajdonképpen, és húzhatjuk mi az időt például éveken, évtizedeken keresztül, sőt inkarnációkon keresztül a tekintetben, hogy valamilyen adósságot megadunk, ha nem tesszük meg, attól az még a halálunkkal nem szűnik meg. Akármennyire is nehéz ezt elfogadni, a krisztusi feltámadás sem arról beszél, hogy a test támad fel, hanem hogy a lélek, ahogyan ő is a mennybe menetellel föltámad, ugyanígy a lélek támad fel a test halálát követően, és viszi magával mindazt a terhet, amit a földi inkarnációjában ő elkövetett. És ennek a következő inkarnálódáskor a következménye ez a fajta karmikus igazságszolgáltatás, amit úgy is mondhatunk, hogy az ég igazságnak a beteljesülése. És ezt mondjuk példaként mondok egyet, amikor van egy rossz párkapcsolat, őrült rossz párkapcsolat, ez a se vele, se nélküled kapcsolat, amikor mindketten tudják, hogy menni kellene, de valami visszahúzza őket. Ott elképzelhető olyan, hogy az egyik részről van egy olyan feladat, hogy neki el kell tudni engedni a másikat. A másiknak meg még le kell róni olyan terhet, hogy bocsánatot kell kérni, de úgy őszintén, vagy előző inkarnációban a másik személy volt az, aki anyagilag eltartotta őt, most neki kell eltartani a másik szemét, vagy az előző inkarnációban meglopta ő a másik szemét, és most azt a lopást kell neki visszafizetnie. Ilyen módon kell és lehet értelmezni a karmát. És ugye itt most azt is tudni kell, hogy amikor azt mondom, hogy előző inkarnációban ő meglopta őt, a lélek szintű őről beszélek, és nem a testi, tehát nem a Macska Jancsi, meg a Kutya Boridnak a teste születik újjá, se kinézetbe, se semmilyen más eszközzel, itt csak a lelkek ismerhetik fel egymást, és a lelkek tudják azt, viszont mi emberek, hál' Istennek megkaptuk azt a kegyelmet, hogy nem emlékezünk az előző dolgokra, és ezért nem is tudjuk, hogy ott mik történtek, és nem is jó az, hogyha mi keverjük ezt az életbeli életünket, életbeli dolgainkat az előzővel, viszont ennek ellenére, hogy nem tudjuk, ettől függetlenül lehet kiegyenlíteni a karmát, lehet megszabadulni tőle, önerőből is, nem kell hozzá az igazságosságnak, tehát az isteni igazságnak megnyilvánulnia, viszont ez nagyon nagy kitartást és türelmet igényel a mi részünkről. És hát bizony nagyon sokszor van az, hogy érezzük mi a késztetés, hogy mi volna a helyes, de azért nem tesszük meg, mert azt hiszük, hogy ez a földi szokások, földi hát mondjuk szokástörvények, azok ezt nem engedik meg, pedig belül valahol tudjuk, hogy ott nekünk már nincs helyünk, ott már vagy azzal az emberrel szemben nekünk ezt vagy azt kellene csinálni. És itt, ha átmegyünk a következőre, akkor itt
itt viszont azt látjuk, hogy mintha ennek a magyarázata lenne, amit az előbb elmondtam, a fizikai síkon megvalósuló magyarázata. Itt nagyon sok esetben lehet, hogy becsapták egymást, nem csak ő, hanem ő másokat is. Itt több becsapásról lehetett szó, több árulásról, több olyan dologról, ami már ebben az inkarnációban lehetett, és ennek a következménye lehet az, amit ő most megél, és bizony, mivel a középső lap, a kardok négyese, az azt mutatja, hogy ez egy nagyon fájdalmas folyamat. Ugye az első lapnál mondtam, hogy nagyon sötét az egésznek tehát az egész jelenlegi szituációja, amiben ő van, és ez így a kardok négyesével középen, az azt jelenti, hogy ez neki nagyon fájdalmas is megtapasztalni, elsősorban lelki, érzelmi fájdalommal jár, nem csak fizikaival, de fizikaival is járhat, és ez a fájdalom az, ami most itt a háttérben történik, a fájdalomnak a feldolgozása, elmúlása, ez történik itt a háttérben, ez az, amit ő nem mond el. És itt a végére a kejhek hatosa jön ki, ami arról is, ugye azt is lehet róla tudni, hogy ez a lelkitársak lapja is, de az előző inkarnációra, vagy a korábbi életszakaszok ismerettségére utal, érzelmileg egy olyan nagyon szoros érzelmi kapcsolódás, ami messze nyúlik, a messze időkben nyúlik vissza, és mindez azt mutatja, hogy a vége jó, minden jó, tehát, hogy indultunk a kejhek ötösétől, eljutottunk a kejhek hatosához, tehát előre halad a folyamat, csak tudni kell azt, hogy ez egy nagyon fájdalmas folyamat, olyan, minthogyha itt a kardok hetesével ő neki most meg kellene fizetnie érzelmi szinten az összes fájdalmat, amit ő okozott, amit valaha bárkinek okozott, azt most ő neki el kellene szenvedni ezzel a kelyhekötös szenvedéssel. És mint mondtam, lehet, hogy ez összefügghet azzal, hogy ő egy olyan nagy csalódást él meg, akár a családjával, akár valaki mással összefüggésben, ami őt teljesen padlóra küldi, de emögött a lelki fájdalom mögött ott van minden, amit ő okozott másoknak, és most azt úgymond visszakapja, és most kell neki ebből valahogy felállni, felgyógyulni, és mint mondtam, ez türelmet igényel mindenki részéről, az ő részéről is, aki őrá vár, esetleg annak a részéről is, mert minden gyógyulás egy hosszabb folyamat, és én gyakran hangsúlyozom, hogy akik azt gondolják, hogy egy csiribi-csiribával meg lehet gyógyítani több inkarnációs sérülést, anélkül, hogy ő maga megszenvedné azt, vagy ő maga konkrétan dolgozna magán, az bizony hát nagy tévedésben van, mert akkor ezzel az erővel a teremtő egy jó kedvében csettintene egyet, és mindent lenullázna. De nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy nekünk minden jóért meg kell szenvednünk. Lásd, a gyermek születése is, az se fájdalommentes, vagy legalábbis általában nem az. Tehát minden jóban ott rejtőzik az is, hogy szenvedések árán szerezhetjük meg. Ahogyan a paradicsomból való kiüzetésnél is ezt mondta az Úr, hogyha így belegondoltak a Bibliába, és hogy ezentúl nekünk a gyermekünk születéséért is szenvedések árán, vagy szenvedésekkel fizetünk, de minden mással is, hogy minden mást is onnantól származtatunk, hogy a szenvedés az azért van, hogy
emlékezzünk minden pillanatban, hogy volt nekünk már jó élet, lásd itt ez a kelyhek hatosa, volt nekünk már olyan, amikor szuper jó volt, és többet akartunk, és akkor hát az bizony vissza tud ütni, akár ő is ezt élheti meg most, hogy túl sokat akart is, ezért hazugságba, családságba ment bele, és annak a következményét kell most megtapasztalnia. De itt a remény, az isteni kegyelemnek a megnyilvánulása, hogy nem csak büntet, illetve nem büntet a Jóisten, csak visszaadja azt, amit mi kaptunk. Tehát a karma az nem egy büntetés, hanem amit mi valahol, valamikor energiát magunkból kisugárzunk, azt kapjuk vissza. Hogyha én bárhol, bárkinek, bármikor rosszat kívántam, azt előbb-utóbb vissza fogom kapni. Nem kell ebben hinni, csak amikor majd úgy veri az embert az ég, akkor tudni kell, hogy ez azért van, mert én valahol valakinek rosszat akartam. A gyűlölet, az irigység, az mindenbe a kategóriába tartozik, és ő most ennek a levét issza. Mindent, amit ő valaha ilyen rosszat tett, ez jön az életébe, ezt kell most elszenvednie, és hát nem irigylem, az biztos, nagyon nehéz ez az energia, amit ő most végigél, tele sírással, sírás fájdalmával, értetlenséggel, amit én itt belül érzek az ő energiáiból. Szóval, hogy így, ha nem tudjuk, hogy ez így működik az élet, akkor nem tudjuk, hogy hogy amikor valami rossz történik velünk, az miért történik. Hát azért, mert van olyan, amire nem emlékszünk, amit nem tudunk, mert nem tudjuk, de az égiek nem felejtenek, az égén nagykönyvben minden beletírva, és azt minden adósságot meg kell fizetni, és ő most törleszt. Éppen ezt a nagy adósságot törleszi. Hát erről nem beszél, és tulajdonképpen erről senki se szokott olyan nagyon örömmel beszélni, úgyhogy ez teljesen érthető az ő részéről. Viszont megnézzük most, hogy akkor ezek a lapok itt, amit elmondana, azon miről beszélne, ha mondana. Az első lap azt mondja, hogy a kísértés ide vezetett engem. Hát biztos, hogy sok kísértésnek nem mondott ellent, sok kísértésnek engedett, ugye, mint mondtam, itt az árulás és a becsapás, az lehet ezeknek a kísértésnek a következménye volt, ami őt nem engedte, hogy egyenes úton járjon, és a második pedig arról beszél, hogy még nem kész arra, hogy ezt a régi maszkját ő levegye, nem kész arra, hogy ő megmutassa az új arcát, megmutassa azt az arcot, aki ő valójában. Mint ahogy mondtam, itt is azt mutatják, hogy türelem. Ide bizony türelemre van még szükség neki is, nekünk is, hogyha várunk rá, mert ő még nem érkezett meg oda, ahol ő már készen állna arra a nagy változtatásra. És a harmadik lap azt mondja, hogy soha nem akart megbántani téged azzal, amit tett. Lehet, hogy a szándékai valójában tiszták voltak, de ahogyan sikerült, ahogyan megtette, az bizony, hát nem biztos, hogy csont nélkülire sikerült, és ez például, amikor a szándékunk tiszta, és mégis valósulnak el a dolgok, az egyfajta felmentő körülményként lesz számításba véve a nagy elszámolásnál, és ezért fontos, hogy például milyen érzések vannak bennünk, mint ahogy az előbb mondtam, hogyha
hogyha engedünk annak az érzéseknek, hogy düh, harag, irigység, rosszindulat, káröröm, ha ezek megjelennek az életünkben, bármilyen pici mértékben is, az biztos, hogy súlyosbító körülményként van, vagy lesz majd, és nagyon úgy sokszorozva kapjuk vissza, inkább így mondom, és ha a tiszta énünk az, aki megjelenik, az viszont egy-egy kapcsolódásban, vagy bárhol, a beszélgetésekben is, függetlenül attól, hogy milyen sértéseket, vagy milyen bántást kell eltűrnünk a másiktól, azt is lehet úgy, hogy nem én akarok bosszút állni. Nagyon jellemző a szemet szemért, fogad fogért elf, amikor mi akarunk bosszút állni azért, hogy minket bántottak, de nekem nagyon fontos volt egész életemben az, hogy nem az enyém az ítélet. Az ítélet a teremtő joga, itt jön az ítélet, ő hozza meg az igazságot, és erre kell bízni magunkat, és valahányszor azt érezzük, hogy nekünk valakin bosszút kell állni, vagy vissza kell adni, ahogy Krisztus is mondta, ha megdobnak kővel, dob vissza kenyérrel, tehát nem kell nekünk ugyanazt a rosszat művelni mással, amit velünk tesznek. Ezt mai földi értelemben azt mondják, hogy bolond az ilyen, és én meg azt mondom, hogy hát mondja az, aki maga is az. Tehát, hogy én nem veszem ezt magamra, mert legyek bolond, de én hiszek. És ez a hitem az, ami engem vezet az úton, és én ebben hiszek, és ezért élek. És én remélem, hogy nektek ez a mai energiaolvasás, ez valamiféle megértést tudott adni a tekintetben, hogy mit csinál ez a személy, hogy miért viselkedik úgy, vagy nem is tudtok róla, hogy mi történik vele egyáltalán, de közben azt lehet látni, hogy ő nagyon szenved, megszenvedi mindazt, amit ő valaha is elkövetett, most ez az időszakát éli. Mindannyiunk számára eljön ez az időszak, csak a kérdés az, hogy mikor. Ez ami mindenkinek máskor van, és ezért nem érdemes kárőrvendeni, vagy semmi ilyesmit, mert ránk is sor kerül egyszer, és akkor nem lesz valami kellemes. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót. Köszönöm, ha megírjátok, hogy ti mit gondoltak ezzel kapcsolatosan. Köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, akik még nem iratkoztak fel, és a kommentben megtaláljátok az elérhetőségemet, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk, addig is sziasztok!